Ezekről a versenyekről, felkészülési versenyekről azt kell tudni, hogy 3 fordulót rendezünk, külön érdemdíjazás nincs, viszont az itt megszerzett eredmények ranglistás eredmények, tehát fölkerülnek a Magyar Atlétikai Szövetség hivatalos eredményei közé, és hát mivel a pályánk hitelesített pálya, ezért akár nemzetközi szintek teljesítésére is elegendő. Tudni kell, hogy a terem lehetőségei miatt csak távolugrásban, gátfutásban, 60 méteren és magasugrásban, valamint középtávon 600-800-1500 méteren rendezünk versenyeket, tehát az atlétikának nem a teljes spektruma van. Nagyon jó felkészülés ez. Több versenyzőnk érdekelt most a fedettpárs országos bajnokságán, már a felnőtt kategóriában és az ifi junior kategóriában is. Már a versenyt döntő részben a felnőtt kategória indulói alkották, a gimnázium ifjú atlétái nem először okoztak pozitív meglepetést a különböző sportágakban elért biztató eredményeikkel. Ugró számokban leszünk a legerősebbek, illetve gátfutásban, 60 méteres gátfutásban Balogh Pétertől, remélünk nagyon sokat a korosztályos versenyen, rudugrásban Böndör Mártontól, síkfutásban Varga Lőrinctől, magasugrásban pedig Márton Ferenc és Matos Dániel, akik az elmúlt versenyen 2 métert ugrottak, tőlük várjuk azt, hogy az ország élvonalába lesznek. Nagy várakozás előzte meg a magasugró versenyt, hiszen az ezt megelőző viadalom, Márton Ferenc és Matos Dániel 2 méter feletti ugrásukkal egy régóta megdönthetetlennek hit 196 cm-es iskolacsúcsot adtak át a múltnak. Tulajdonképpen nem azt mondjuk, hogy meglepetés volt, de nem voltunk rá lelkileg annyira fölkészülve, hogy 2 versenyzőnk is egy nagyon régi iskola csúcsot, a 196 cm-t, amit Gergely Pál tartott nagyon régóta, sikerült áttörniük itt hazai pályán hitelesített körülmények között. Mind a ketten átszárnyalták az álomhatár egy magasugrónál mégiscsak a 200 méter, a 200 cm-t erősítették mindannyiunk nagy örömére. Mielőtt bárki egy szerencsés véletlennek, vagy csak egy jól sikerült ugrásnak gondolná az iskolai csúcs beállítását, bizony téved. Ferenc Imre tanár úr tanítványa, Márton Ferenc, ezen a versenyen is sikeresen átlendült a 2 méter feletti magasságon.